Arany János, Ágnes asszony. Ágnes asszony a patakban fehér lepedőjét mossa. Fehér leplét, véres leplét a futóha belkapdossa. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Oda gyűl az utca gyermek. Ágnes asszony, mit mos kelmed? Csitte, csitte! Csibén vére keveri el a gyolcs leplet. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Összefutnak a szomszédnők. Ágnes asszony, hol a férjed? Csillagom, hisz ott bent alszik. Ne menjünk be, mert felébred. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Jön a hajdu. Ágnes asszony, a tömlőcbe gyere mostan. Jaj, galambom, hogy mehetnék, míg e foltot ki nem mostam? Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Mély a börtön. Egy sugárszál odaférni alig képes. Egy sugár a börtön napja, éje pedig rémtül népes. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Szegény Ágnes naphosszanta néz a kis világgal szembe. Néz merően. A sugárka mind belefér egy fél szembe. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Mert alig, hogy félrefordul, rémek tánca van körüle. Ez a kispény nem volna, úgy gondolja, megőrülne. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Ím azonban, időtelve, börtönének zárja nyílik. Ágnes a törvény előtt megáll szépen, ahogy illik. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Öltözetjét rendbe hozza, kendőjére fordít gondot. Szökhaját is megsimítja, nehogy azt higgyék, megbomlott. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Hogy belép a zöld asztalnál, tisztesülszek ülnek sorra. Szánalommal néznek őre, egy sem mérges, vagy mogorva. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Fiam, Ágnes, mit műveltél? Szörnyű a bűn, terhes a vád. Ki a tettet végrehajtás szeretőd, ím maga van rád. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Ő biton fog veszni holnap, ő, ki férjedet megölte. Holtig vizen és kenyéren raboskodva bűnhődölte. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Körül tekint Ágnes asszony, meggyőződni épp eszéről. Hallja a hangot, érti a szót, s míg azt érti, meg nem őrül. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! De amit férjéről mondtak, a szó oly visszásan tetszik. Az világos csak, hogy őt haza többé nem eresztik. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Nosza sírni kezd, zokogni, sűrű zápor könnye folyván, liliomról pergő harmat hulló víz gyöngyhattyú tollán. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Méltóságos nagy uraim, nézzen Istent kegyelmetek! Sürgetős munkám van otthon, fogva én itt nem ülhetek! Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Mocsok esett lepedőmön, ki kell a vérfoltot vennem. Jaj, ha ez szennyót maradna, hová kéne akkor lennem? Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Összenéz a bölcs törvényszék, hallatárai panasznak. Csendesség van, hallgat a száj, csupán a szemek szavaznak. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Eredj haza, szegény asszony, most fehérre mocskos lepled. Eredj haza, Isten adjon erőt ahhoz és kegyelmet. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. S Ágnes asszony a patakban lepedőjét újra mossa. Fehér leplét, tiszta leplét a futóha belkapdossa. Ó, irgalom atya, ne hagyj el. Mert hiába tiszta a gyolcs, benne többé semmi vérjel. Ágnes azt még egyre látja, s éppen úgy, mint akkor éjjel. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Víradattól késő estig áll a vízben széke mellett. Habzilálja rezgő árnyát, haja fürtét kósza szellet. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Holdvilágos éjjelenként, mikor a víz fodra csillog, maradozó csattanással fehér súlyka messze villog. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! És ez így megy évről évre,
télen-nyáron szünet nélkül. Harmat arca hű napon ég, gyönge térde fagyban kékül. Ó, írgalom atya, ne hagyj el! Őzve fordul az ilált haj, már nem holó, nem is ében. Torzalakú ránc verődik szana szét a sima képen. Ó, írgalom atya, ne hagyj el! S Ágnes asszony a patakban régi rongyát mossa, mossa, fehér leplét foszlányait a szilajha belkapdossa. Ó, írgalom atya, ne hagyj!